Elnézést, uram, ez a személyzeti bejár... Mondja, Bob! Valami megváltozott rajtad, fiam. Biztosan a hosszú nadrág. Valóban. Ma te leszel a kasszában. Tunyacsák! Mi az? Mondd, mit csináljak, ha a pénztárban $2000 hiány van? Jól van, ennyi elég. Látom, hiba volt a kassa mögé állítanom. Túl jól nézel ki egy ennyire alantas munkához. Te leszel az új főpincér. Nagyon csinos. Mustert is kér? Jól van. Hogy ízlik a herkencsi burger, uram? Maga egy angyal. Nem, csupán felnőtt. Hol az apukám? Sajnos nem. What the Sigma?